Köszöntöm a nézőket, önök a négy szem köztöt látják, és a mai alkalommal itt a stúdióban köszönhetem vendégemet, a Szepes Gyula Művelődési Központ igazgatóját, Szedla Csek Emiliát. Kezicsokon, üdvözlöm. Én is köszöntöm a nézőket, és köszönöm, hogy meghívott. A mai alkalommal a novemberi hónapra, tehát a következő hónapra koncentrálunk, hiszen számtalan programmal várják az érdeklődőket, és mintha ebben a hónapban egy picit a családok kerülnének az előtérbe, nekik rengeteg program van. Talán a november 9-i alkalommal érdemes kezdeni, amikor is egy baba-mama bőrzére várják az érdeklődőket. Ha jól tudom, akkor ez egy hagyományos program. Milyen hagyományai vannak, illetve mennyire szeretik a családok, illetve a babák és a mamák? Valóban egy hosszú időszakra visszatekintő, hosszú múlttal rendelkező programunk, és mindig nagy a sikere. Különösen azt gondolom, hogy általában egy évszakváltáskor, tehát szeptemberben, vagy tavasszal a tél után, és ugye most is természetesen az ünnepek előtt, illetve a télvárás, akkor mindig nagy az érdeklődés a megunt, használt ruhák, cipők, játékok iránt. Ez egy ilyen bőrze tulajdonképpen, de ugyanakkor egy találkozási alkalom is. Szívesen vannak együtt a gyerekes családok, és nem csak a nézelődésben, vagy nem csak a kis csereberélésben vannak együtt, hanem ilyenkor egymás gondjait is meg tudják beszélni, vagy egymásnak tudnak tanácsot adni. Tehát ez egy ilyen találkozási alkalom is, mindig nagy a sikere, tulajdonképpen szinte telt házzal működik ilyenkor a művelődési ház, amikor baba-mama bőrze van az intézményben. Milyen jellegű termékek cserélnek itt ilyenkor gazdát? Elsősorban azt tapasztaljuk, hogy a kicsiknek szóló, tehát amikor hirtelen növik ki, vagy gyorsan kinövik a gyerekek a ruhákat, vagy a különböző eszközöket, ugye a babakocsi sem kell már nagyon az idősebb babáknál, vagy cserélni kell, ugye nem fektetős, hanem alvoskocsi, babakocsira van szükség, vagy egészen más típusúakra, és azt gondolom, hogy ezek, tehát a kisbabák körüli holmik, ruházatok és eszközök azok, amelyek leginkább megtalálhatóak ezen a baba bőrzén. De karácsony lévén én azt gondolom, hogy most nagyon sok játék is, illetve téli ruházat is megtalálható lesz majd. Tehát akkor ez november 9-én lesz. Mikor érdemes érkezni, illetve meddig tart maga a bőrze? Igen, nagyon jól tudja ezt, mert mindenki érdemes korán érkezni, tehát 10 óra előtt jóval, és hát 12 óráig tart a bőrze. November 18-án pedig micimackó bérlet. Most mit láthatnak a gyerekek, illetve a családok? Délelőtt és délután fogadjuk a kicsiket, és délután a nagyobbakat. Csipike, avagy a rettenetes Rézúr, ez a mesének a címe. A Nevesincs Színház előadásában láthatják. A Nevesincs Színház tulajdonképpen a legrégebbi gyermekszínház itt Magyarországon, Rencz Antal vezetésével. Ez a Csipike, ez egy kis zsémbes, öntelt törpe, aki azt gondolja, ugye nagyon is emberi tulajdonságokkal rendelkezik, aki azt gondolja, hogy ő ennek ellenére egy szeretetre méltó kis ember, és én azt gondolom, hogy ebből a meséből is valóban az derül ki, hogy nem különbözőek vagyunk, de nagyon szeretjük egymást, és mindenki tud a másikon segíteni. Tehát azt gondolom, hogy a szeretetről, illetve a mások elfogadásáról szól majd ez a kis mese, és bízom benne, hogy a kicsik is és a nagyobb bacskák is szívesen fogják fogadni. Hogyan lehet jelentkezni, hogyha valaki szeretne ott lenni ezen a rendezvényen? Igen, a Micimackó Színház elsősorban az iskolások, illetve az óvodások számára rendezzük, tehát az óvodákban, illetve az iskolákban lehet rájelentkezni, és ők veszik a bérleteket általában, de a délelőtti előadáson, illetve a délután is nagyon sok családot szoktunk vendégül látni, akik ugye otthon vannak esetleg a kisebbekkel, és ilyenkor a nagyobbakat meg szívesen hozzák színházba. November 16-án pedig egy nagyon érdekes program, ez Gyermek Agykontroll címmel. Volt már ilyen korábban is itt a művelődési házban? Igen, nem olyan régóta, egy 2-3 éve vezettük be ezt a Gyermek Agykontroll foglalkozást. Tanulási nehézségekben fokozottabb koncentráció érdekében segíti a gyerekeket abban, hogy jobban figyeljenek, jobban teljesítsenek, bízzanak önmagukban, és persze azt is, hogy el tudják fogadni önmagukat, vegyék észre az értékeiket. Nagyon sok önbizalmat adhat ez a tanfolyam, mindenkinek szeretettel ajánljuk. Azt gondoljuk, hogy kicsiknek, kiskamaszoknak, illetve már nagyobbaknak is igazán jó dolog ez, amikor egy önismeretre, önbizalomra nevelő kis tanfolyamon vehetnek részt. Szülők is nagyon kedvelik, nagyon sok tapasztalat gyűlt már össze, hogy igen, jobban teljesítenek a gyerekek, jobban fogadják az iskolai nehézségeket, vagy jobban tűrik a nehézségeket, vagy jobban elviselik, vagy átugorják azokat, éppen ennek az agykontrollnak köszönhetően. Milyen módon lehet erre jelentkezni? Kolléganőmnél, Cinderné Tasi Beátánál a Művelődési Központ telefonszámán lehet jelentkezni.
November 24-én pedig egy családi matiné lesz. Mit láthatnak a családok? A nagy sikerű és sokak által szeretett Halász Judit lesz a vendégünk, Mikulás és karácsonyi dalokkal, tehát ez egy különleges, kifejezetten szinte érdre összeállított műsor. Ő maga ajánlotta ezt, hogy most nem bármelyik lemezével vagy műsorával jön, hanem kifejezetten egy olyan programot állítana össze, amelyben a karácsonyra, a Mikulás napra, tehát egy kicsit a télre, a decemberre készülne. Ez aztán igazán azt gondolom családi program. Úgy látjuk mi is, hogy szülők, nagyszülők nagyon kedvelik a programot, hiszen mi magunk is Halász Judit dalain nőttünk fel, és úgy látjuk, hogy a kicsiknek is szívesen adják át, vagy mutatják be ezeket a dalokat. Egészen kicsiktől, még karonülő kisbabák is szoktak ilyenkor a vendégeink lenni, és hát természetesen a kiskamasz vagy az alsó tagozatos korosztály is képviselteti magát ezen a programon. Mekkora az érdeklődés a program iránt? Van-e még esetleg lehetőség arra, hogy részt vegyenek a szülők, illetve a családok? Természetesen van még rá lehetőség, de azt gondoljuk, hogy mindig nagy a sikere Halász Juditnak, tehát érdemes a jegyeket jó előre biztosítani és jó előre lefoglalni, úgyhogy jöjjenek és vegyenek jegyet nálunk erre a programra. És a családi programokon belül azért még egy különleges kiállításról is érdemes szót ejteni. Ezt a kiállítást az előtéri tárlókban lehet megtekinteni november 5-től. Milyen kiállítási anyagról van itt szó? Mesefalva Érdre látogat, vagy Érdre kirándul, ez a címe Szép Adrien kiállításának, és manókat láthatunk, tehát mindenki, aki novemberben akár a programjainkra, vagy akár csak úgy besétál hozzánk, az előtéri tárlókban különlegesen érdekes, kedves, szerethető kis manókat talál, amelyek Szép Adrien készített. Ő nem érdi művész, Soroksáron lakik, de olyan sok érdi kapcsolata van, hogy szeretettel ajánlották őt nekünk itt élő érdi művészek, és mi örömmel adtunk helyet. Jöjjenek, tekintsék meg, én azt gondolom, hogy az előtérben ez egy szép, érdekes és különleges program lehet bárkinek. És a kézműves klub is úgy gondolta, hogy most a családoknak kedvez ebben a hónapban, méghozzá november 16-án, mivel várják őket? Karácsonyfa díszeket készítenek, úgyhogy azt gondolom, hogy már a november a karácsonyvárásban telik már. Úgy érezzük, hogy a családok is erre készülnek. Talán ezért is ilyen sok nálunk a családi program, és azt gondoltuk, hogy Tamaskáné Jakab Margit igazán kiváló programokat állít mindig össze, és most a karácsonyfa díszítéssel jó időben hívja a családokat, hogy minél előbb készen legyenek ezek a karácsonyfa díszek. Ugye novemberben szoktuk már megtervezni, hogy milyen is lesz a karácsonyfánk, milyen színű gömböket teszünk rá. Most én azt gondolom, döntsék el a családok, hogy kézműves munkákat tesznek a karácsonyfára, mégpedig olyanokat, amelyek, vagy olyanokat is, amelyeket ők készítenek, és jöjjenek el, Tamaskáné Margit biztosan számos ötlettel szolgál majd. És hát nem csak a családokra gondol a Szepes Gyula Művelődési Központ, hanem a középkorúakra, felnőttekre, és hát nekik is vannak programok. Például egy emlékezéssel kezdjük az emlékezés napjában november 4-én. Hol lesz ez a megemlékezés, és hogyha valaki szeretne elmenni, akkor mit kell erről tudni? Valóban november 4-én 5 órakor a kettős keresztnél az 56-osok terén várunk mindenkit, aki az 1956-os forradalom és szabadságharc áldozataira velünk együtt szeretne emlékezni. Azokra is, akik ugye itt élnek Érden, és esetleg más településen élték meg 1956-ot, és ott az ő szeretteik lettek áldozatai esetlegesen ezeknek az eseményeknek. 5 órára várunk mindenkit, Témészáros András polgármester úr mond ünnepi beszédet, Szersény Gyulát hívtuk meg az ünnepi műsorba szerepelni, és érdekességként mondom el, hogy Téglási Andrásról, egy érdi 56-os áldozatról pedig Pergel Antal fog megemlékezni az ünnep alkalmából. És ezen kívül pedig november 10-én a színház bérlet újabb előadására is sor kerül. Mit láthatnak most a színpadon? Igen, vidám a programok ugye a Művelődési Házban. Szirmai Albert Mágnás Miskáját láthatják, mégpedig külön érdekessége ennek, hogy rollaként ismerhettük meg Szóka Júlia érdi művésznőt, és szerettük őt meg, és most kíváncsian várjuk, hogy milyen lesz nagymamaként, ugye, aki persze nem nagymamakorú még Szóka Júlia, de egy színésznőnek mindig érdekesség belebújni másnak a bőrébe, és ő biztos nagyon kedves és szeretetteljes nagymama lesz majd, vagy különleges személyisége lesz ennek az operetnek. Fogarasi Bernadett, Téglási András,
Pangotai Péter és Teremi Trixi lesznek még vendégei ennek az operett előadásnak. Lehet kapni még jegyeket? Vannak rá? Igen, bérletes előadásban, a bérletnek ez a második előadása, de egyedi jegyeket is lehet kapni az operett programra, illetve majd a decemberi bemutatóra is. És ezen kívül pedig november 24-én egy koncertről érdemes beszélni. Tolcsvai László lesz a színpadon. Milyen műsorral készül? Jöjj kedvesem, ez a műsor címe, és azt mondja, hogy dalok az ezredfordulón innen és túl, tehát nyilvánvalóan azok, akik szerették a Fonográf együttesként, vagy a Tolcsvai trió tagjaként Tolcsvai Lászlót, ők is majd a régebbi dalokat szívesen fogadják, és persze az újabb dalokat is. Tolcsvai László színpadi szerzőként is ismert volt a Mária Evangéliuma, vagy számos más programba, műben, műnek írta a zenéjét. Én bízom benne, hogy mindenki szívesen jön el erre a programra, aki szerette akár a Tolcsvai triót, akár a Fonográf zenéjét, akár Tolcsvai László egyéni lemezeit, az biztos, hogy örömmel jön majd. Ez a program vasárnap 17 órakor kezdődik majd. És a klubok is tartogatnak még programokat erre a hónapra, méghozzá november hónapra. A Kertbarátkör például két alkalommal is, november 15-én és november 29-én. Ők milyen programmal várják az érdeklődőket? November 15-én a közösségi kertekről tart majd egy előadást Kling Ferenc, ő a Grundkertnek a vezetője a 8. kerületben. A fővárosban és más nagyvárosban is a lakótelepeken különböző ilyen közösségi kertek alakultak ki, és ennek támogatottsága is volt mind a lakosság, mind pedig a Vidékfejlesztési Minisztérium keretében. Most itt egy ilyen közösségi kertről lesz szó, és bízunk benne, hogy a lakótelepről sokan jönnek el erre a programra, és esetlegesen szívesen ápolnának, vagy indítanának a jövő tavasszal egy ilyen egy, vagy akár több közösségi kertet is. A Kertbarát kör a lakótelepen, a közösségi termünkben, a 10 emeletesek alatt egyik üzlethelyiségben gyűlik össze, és majd oda lehet jönni erre az előadásra. 29-én pedig adventi koszorút készítenek már, ők is készülnek a karácsonyra, és tudni kell, hogy a Kertbarát kör készíti tavaly óta a sétányon, a Glorietbe, a városi adventi koszorút. Ennek a készítése és akár egyedi koszoruknak a készítésére is sor kerül ebből az alkalomból. És a hónap elején, november 5-én pedig a Varga Zoltán rováskör egy előadással várja az érdeklődőket a művelődési központba. Mi lesz most az előadás témája, illetve ki lesz az előadó? Wolf Tamás történész lesz az előadó, és most nem rovás kör témában, vagy nem a rovások történetéről lesz szó, hanem tetoválásokról, a tetoválásoknak a megjelenéséről, a különböző nemzetek, vagy különböző életkorokban megjelenő tetoválásokról lesz szó. Bizonyára sokakat fog ez érdekelni, manapság már nem egy kuriózumnak számít a tetoválás. És kiállítások, illetve foglalkozások is jellemzik a Dunaárt Fotóklub e-havi tevékenységét, munkáját. Pontosan milyen szempontból lehet kiállításra számítani, illetve a foglalkozások mit akarnak? Óvda környezeted címmel hirdetett pályázatot a Fotóklub, a Dunaárt Fotóklub, és ennek a pályázatnak a kiállítására kerül sor a művelődési központban, a fotogalériában. Több mint 15 pályázó jelentkezett erre a pályázatra, és több mint 20 képet állítottak ki a folyosói galériában. A foglalkozásokon pedig a Büki kirándulást fogják értékelni, hiszen volt egy közös kirándulása a fotókörnek, illetve az objektívek használatáról fognak beszélni majd. Én azt gondolom, hogy ezek mind ilyen szakmabeli, akiket a fotózás érdekel, azoknak bizonyára érdekes lesz ez az előadás, érdemes a fotókör programjait is, vagy foglalkozásait felkeresni. Ők szintén a lakótelepen, a 10 emeletes házak egyikében tartják a foglalkozásaikat. Az Irodalom Kedvelők Klubjában egy pályázati eredményhirdetése kerül sor majd november 22-én. Milyen pályázatról volt szó? Az Irodalom Kedvelők Klubja is indított egy pályázatot Szavaink Hitele címmel. Ezen az irodalmi pályázatra még mindig lehet jelentkezni, még mindig lehet beküldeni a pályaműveket, és az értékelésére kerül sor egy foglalkozás alkalmából, a klub foglalkozás alkalmából. Zsűrit kért fel az Irodalombarátok köre, és értékes díjakat is kiosztanak majd ebből az alkalomból. És a Kent Péter Kaktusz körben pedig előadás lesz majd november 14-én. Milyen témában?
Az agárdi kaktuszkertet mutatja majd Belojek Géza. Ugye természetesen a kaktuszkörben kaktuszokról szóló kiállításról lesz szó. Nekünk is, a művelődési háznak is van egy szép kaktuszkertje. Azt ajánlom mindenkinek, hogy még most tekintse meg, a tél beállta előtt, még most is gyönyörűek, és téli kaktuszaink vannak kiültetve, tehát a hótakaró alatt is kiválóan megélnek. Kíváncsian várjuk, hogy ez az agárdi kaktuszkör által bemutatott kaktuszkert majd szintén télálló kaktuszokkal van-e feltöltve. Tehát akkor ez az előadás november 14-én lesz, és egy picit beszélünk a decemberről, egy kis előzetes, és itt ismételten a családok kerülhetnek a középpontba, hiszen Mikulás napi program lesz majd december legelején, pontosan mikor, és mivel várják a szülőket, gyermekeket? December 8-án, éppen ugye Mikulást követően, 11 órára várjuk mindazokat, akik még szeretnének találkozni a Mikulással, hiszen az a címe a darabnak, hogy ha eljön a Mikulás. Ez egy zenés kis mesedarab, amelyben a Mikulás úgy érzi, hogy ő már nagyon idős, és ő már nem tudja ellátni a feladatát, próbál magának segítőt találni, és próbálja ezt a segítőt betanítani az ő munkájára. De a darab végére mégiscsak kiderül, hogy a segítő sem tudja ellátni, de nincs is olyan segítő, aki a Mikulásnak a feladatát ellátná. Muszáj a Mikulásnak dolgoznia, és mivel muszáj a Mikulásnak kihordani az ajándékokat, ezért természetesen Mikulás ajándékok és Mikulás csomagok is kiosztásra kerülnek ebből az alkalomból. Természetesen várjuk a szülőket, lehet jelentkezni. Mindig azt gondoljuk, hogy egy szép élmény a gyerekeknek magával a Mikulással találkozni, és egy ilyen programon részt venni. Köszönöm szépen, hogy itt volt a stúdióban, és hogy beszámolt a részletekről. Köszönöm én is a lehetőséget. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet, a négy szem köztöt látták. Műsorunkat megtekinthetik a www.érthiradó.hu internetes portálon. Maradjanak velünk a folytatásban is. További kellemes szórakozást kívánok mindenkinek. Viszontlátásra!